Nos, kedves óvodások, előbb-utóbb úgyis megtudjátok, a csiga bizalmát holmi tejjel és vajjal sohasem nyeritek el. Ők eredetileg növényevők. Afrikában nagyon nagy területen élnek, mindenhol növények után kutatnak, illetve korhadékok, levelek, bomló gyümölcsök után. Ezt pedig el kell hinnünk Zoltánnak, hiszen az akácsigák egyik legnagyobb magyarországi ismerője. Az afrikai ahácsigákról annyit érdemes tudni, hogy két nagy csoportjuk van. Van az Alkahátina és vannak az Ahátina nemzetséghez tartozók. Lényegében mindegyik nagyra nő. A magyarországi csigákhoz képest legalább 5-10-szer nagyobb élőlényekről kell beszélnünk. Zoltán néhány évvel ezelőtt ajándékba kapott néhány akácsigát, mivel terráriumi tartásuk és szaporításuk igen könnyű, hamar a szívéhez nőttek. Az ahácsigákat, hogyha az ember otthon szeretné tartani, kétféle megoldással tudja elhelyezni őket. Az egyik az, hogyha az ember vesz egy terráriumot, ami egy jól zárt terrárium, ne tudjon megszökni ez az állat, ne tudjon elfutni, de mindenképpen figyelni kell a szellőzésre. Tehát a terrárium tetejének hálóval kell rendelkeznie. A másik megoldás az pedig a műanyagláda. A terráriumba elsőként a megfelelő talajkeverék kerül. Ez egyrészt búvóhelyül szolgál, másrészt szaporodás esetén remek tojásrakóhely. A moha az mindenképpen egy praktikus berendezési tárgy a részükre, lévén, hogy nem csak dekoratív és búvóhely is egyben, hanem állandó nedvességet tud neki biztosítani. A falevelek megfelelő higiénia után, tisztítás után szintén berakható tereptárgyak. A csigák hamar felismerik gondozójuk szagát, és annak tenyerében egyre bátrabbá válnak. Zoltán elsősorban kezdő állattartó családok figyelmébe ajánlja őket, vagy azoknak, akik nem rendelkeznek elég szabadidővel, például egy kutya tartásához. Ezeket az állatokat azoknak nagyon jó tartani, akik nem egy interaktív állatot szeretnének otthon elhelyezni. Ők tudnak mozogni, tudnak kommunikálni az emberrel, nagyon kedvesen kimásznak az ember ujjára, át lehet rakni mondjuk egy gyereknek a kezébe az ahácsigát, de semmiképpen nem hozzák vissza a labdát. Már csak arról nem esett szó, vajon hány lába van a csigának. Ennek megválaszolását bízzuk megint a kiscsoportosokra. 2. Szerinted hány lába van a csigának? 2. Semmi. Csúszik a csiga. Persze, hogy az utolsó helyes megoldás. Hogy csigás kisfilmünk lábarányán némiképpen javítsunk, bemutatjuk az ezerlábút. Nos, az ezerlábú fajtától függően 56 és 80 közötti végtag birtokosa. E korhadéklakó éjszaka aktív jószág számos meglepő tulajdonsággal rendelkezik, melyek közül időhiány miatt most csak íráskészségét tudjuk bemutatni.